Szervusz! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon. A következő fog készülni egy édesség, amelyhez használok 15 deka lisztet, egy fél csésze kakaót, mandulát, mazsolát, porcukrot, kicsi fahéjat és kardamomot, és vaníliás cukrot. A tojásokat beleütöm az edénybe, igen, és akkor hozzáteszem a cukrot, igen, ezt jól elkeverem, a tojásokat beleütöm az edénybe, igen, és akkor hozzáteszem a cukrot, igen, ezt jól elkeverem, hozzáöntöm a vajat, azt elfelejtettem mondani a bemutatónál, hogy vajat is teszek bele, 7 dekát. Oké, hozzáadom a kakaóport, a fűszereket, mazsolát, a vaníliás cukrot, a lisztet, és ezeket homogénné keverem. Végül belerakom a mandulát,
szilikonos formába fogom beletölteni. És végül hántolt mandulát teszek a tetejére. Már eleve van benne mandula, úgyhogy túl sokat nem. Lehetne díszíteni, de most azzal nem foglalkozom. És akkor megy a sütőbe 205 fokra.